A mezőtúri rendőrkapitányságra érkezett bejelentés, miszerint az éjszaka során egy idős helybeli nő rablás áldozatává vált, tájékoztatta televíziónkat a Jász-Nagykun-Szolnok vármegyei rendőrfőkapitányság. Megjelentek egy mezőtúri ingatlannál, ott berúgták az ajtót, majd a bent tartózkodó 88 éves idős nőtől pénzt követeltek. Tekintettel arra, hogy ennek az idős sértet nem tett eleget, tettleg bántalmazták, majd átkutatták az ingatlant. Végül onnan készpénzt, televíziót és két darab gázpalackot tulajdonítottak el. A helyszínre érkező mezőtúri nyomozók széleskörű agyagyűjtést követően látókörükbe került a három feltételezett elkövető, akiket elfogtak, majd előállítottak a rendőrkapitányságra. Őket a nyomozók rablás büntettének megalapozott gyanúja miatt gyanúsítottként kihallgatták, őrizetbe vették és előterjesztést tettek letartóztatásuk indítványozására. A nyomozók több helyszínen is kutattak, és megtalálták a bűncselekmény elkövetéséből származó kettő darab gázpalackot és egy darab televíziót, melyet lefoglaltak. A mezőtúri rendőrök azonnal a helyszínre vonultak, és a szemlével párhuzamosan megkezdték az adatgyűjtést, valamint a tanúk kihallgatását. Nem volt egyszerű dolguk, mivel a sértett koránál fogva nehezen tudta feleleveníteni a történteket. A beszerzett információk alapján hárman jelentek meg nála éjjel. Betörték az ajtót, majd pénzt követeltek tőle. Én telefonon értesültem a dolgokról, tegnap délelőtt folyamán. Egy telefonhívást kaptam a szomszédtól, hogy a mamát kirabolták az éjszaka folyamán, és kórházba került. Egyelőre ennyit tudtam, azon az autóba ültem, aztán elindultam Németországból haza. Most jelen pillanatban itt vagyok, mamát elhoztuk a kórházból, most itthon van, hát lábadozik egyelőre. Hát az, hogy most hol ütötték, vagy mi történt vele, azt igazából pontosan nem tudom megmondani. De sérülései vannak az arcán, a kezén. Igazából azt nem tudom megmondani, hogy most mennyire verhették meg. De ahogy a rendőrök elmondták, igazából pénzt követeltek tőle, ő elvileg ellenállt, aztán elvileg megverték, aztán keresték a dolgok pénzét. Mindhárom gyanúsítottat őrizetbe vette a nyomozó hatóság, és előterjesztést tettek letartóztatásukra.